No hát helyhó srácok, lányok, sziasztok! Nagyon szép jó estét mindenkinek, kivételesen egy esti stream van, illetve hát YouTube-osok nektek is helyhó, mert hogy most végre már nektek is beköszönök, 50 másodperc van hátra és kezdődik a Summer Game Fest. Kicsit kaparom már az asztal szélét. Itt ülünk egyébként már majdnem fél órája, és nézegetjük, hogy mi az, ami történni fog, és mi az, ami nem, és szerintem lassan át is váltok egy kicsivel nagyobb képernyőre, hogy lássuk, hogy mi is történik. És sziasztok mindenki a chaten is. Csá YouTube Ádi. Várja. Nézd csak. Ott a YouTube-nak. Megörökítve a chat is most. Szóval mi ez a visszaszámláló? A Summer Game Fest van, most kezdődik 10 másodpercen belül. És mennyire lesz ez hangos szerintetek? Pont jó, nem? Meglássuk. Atya úristen. Néhányotok offenzívnek találhatja majd a tartalmakat. Okosan nézzétek, please. Na, let's go! Szerintem a feliratot azt leveszem róla. A live showcase of what's next in the wide world of video games. We are live here in Los Angeles, so whether you're streaming from home or watching inside an IMAX theater, welcome to our showcase event. Over the next few hours, we'll give you updates on the games you love. Körülbelül 2 órás lesz egyébként az egész adás. And yes, have a few surprises along the way too. És lesznek meglepetések. Is that it's a true cross-industry showcase. Whether you play on Xbox, PC, PlayStation, Switch, or mobile, we'll have games for you. It doesn't matter your platform of choice. We're all here to come together as azért durva, hogy Los Angelesben kék a fű. The art of amazing video games. The biggest franchises in the industry are here, like Call of Duty. You'll get introduced to exciting new worlds and new teams, and we'll make room for small independent developers. Szervusz, Kristóf. Nézzük az eseményt. If we do this right, hopefully you'll discover a few new games to put on your wish list. And even if you don't get every announcement that you desire, and let's face it, you're not going to get everything today, but we've got a lot of great stuff. So let's get started. Over 30 years ago, Capcom Street Fighter hit arcades, and igen, ezt tudtuk, hogy lesz Street Fighter. Ugye néztük most még itt az adás kezdése előtt, hogy a múlt heti State of Play-en bemutató Street Fighter 6-osról még itt is lesz valami. Mondjuk érdekes, hogy ez World Premiere, de legyen úgy. Azok a hajak, te jó ég! Az Akót azt én is néztem, igen. Hogy bemondom a YouTube-ra a cseteket? Hát olvasható a YouTube-on majd a chat. Direkt azért raktam most ide magam alá. Hát ez még mindig nem az én játékom lesz, az az igazság. Sose voltam egy nagy fighting game-es fan. És hát nem a Street Fighter 6. része fog megvenni kilóra, ez biztos. Neked is kell olyan haj. Hát, szerintem egy nagy lapos tállal meg tudod oldani. Tessék. Nem van, de elég, ha csak rárak egy tálat a fejére, és úgy szárítja be a haját szerintem. És, ha megnézitek, csak current-gen konzolokra érkezik a PC-n kívül. Next, it's time for a brand new game announcement here at Summer Game Fest. Check
this out. Na, és az első, amit még sehol se nem láthatott senki. Fókusz. Sergeant Leo Alvarez of the CM-Leth Recon Squad. Our mission was to enter the Tantalus base, locate the comsat relay, and bring it Tantalus. back online. We found the relay, but there was a problem. Get that door closed now, Private. Na ez mi? Close that gate. Nothing gets in here. Ray didn't make it. Splinter Cell? Nem. Releases of one piece. Alien? Willis, take the lead. A hajaz. Hajaz rá. This ain't good. What we found was a new kind of evil, and it found us first. Az nem Alien. This wasn't human. Jesus, azok mik? Ja de. Bocs már. Fireteam? Hogy annak lenne második része? Mondjuk 3-an vannak. Abba is 3-an voltak. Szia, Vitya! Hold that door, Sergeant! Son of a... I don't know what I saw in there. De ez akkor az Aliens Fireteamnek a folytatása? Vajon? I still see it. Jesus. Now everyone's dead. And someone needs to know. Detektor hang az Alien Isolationben? Jaj. Nem látjátok a fejemtől, igaz? Dark Descent. Wow. 2023. De ez nekem nagyon úgy tűnik, hogy olyasmi lesz, mint a Fireteam Elite. Tudjátok. That was Aliens Dark Descent, and it's coming in 2023 to console and PC. Next, 2 years ago at the Game Awards, we revealed the Callisto Protocol from the creative forces behind MZ, the figyelsz? Space franchise. KP? Today, I am thrilled to get Itt to a show you the first raw decemberi gameplay gémetek. alongside its creator Glenn Schofield. But first, here's the quote-unquote Schofield cut of the brand new trailer with a little more gore. A little more gore. Ezt nem biztos, hogy nézem. Felsőnézetes lesz inkább, mint a Commandos volt, vagy az XCOM? Oh. Lehet. Na nézzétek. Little more gore. Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? PS-t is venni kell. Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. So whatever you're holding on to right there. Rohadjak meg, jól néz ki ez a játék nagyon. Life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands. Olcsóbb, mint egy PC upgrade. A PS? Mondjuk az true, ez igaz. Rebirth. Jó, hát ez még mindig undorító. Nem baj, MZ, megnézzük nálad decemberben. Jesus. I just love that. Mindenki PS-en gondolkozik. Hát ez nem meglepő. Olyan PC alkatrészárak mellett, ami még mindig van.
Ezt a kutyafája. Egyébként elfelejtettem nektek mondani. Ma bejelentette az Xboxék, a Microsofték, azt mondták, hogy már mindjárt kész van a beta verziója annak a Game Pass-es xCloud-os alkalmazásnak, ami okos tévékre jön, és első körben Samsung tévéken lehet majd kipróbálni, és nem kell hozzá csak egy darab kontroller, meg egy Game Pass Ultimate előfizetés. Úgyhogy nem muszáj lesz majd konzolt vásárolni, csak egy jó internet előfizu, meg Game Pass. Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Jeff. And you know, for a second, just give me a second. You know, I want to thank you. Ez gusztustalan. For all you've done for the game Yeah. industry all these years, man. I think I've known you like 16, 17 years now, and you've been an ambassador. You've amplified. Ő ugye az eredeti Dead Space-es bácsi, aki anno megalkotta. I really do appreciate it. Azóta saját stúdiója van, nem az Electronic Arts-nak jelent, és ő gyakorlatilag csinál még egy Dead Space-et, csak The Callisto Protocol néven. Tudjak rá hangot adni? Like you said, like raw gameplay. It's two segments in the first half of the game. One is a med bay, another one is a power station, and you're going to see some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing. Ez melyik game? The Callisto Protocol, Kristóf. Like a gravity gun, but it picks up the enemies and it shoves them into giant fans. Az a baj egyébként, hogy a trélerek alatt sokkal hangosabb az egész cucc, mint amikor csak itt megy a diskurzus. Just for a second, I want to thank the team, man. Like you said, through COVID, through everything else, the dedication, the hard work, you guys are amazing. Thank you very much. Oh, well, Glenn, I got to say, again, you know, what you guys are shipping this year, this looks like a world-class next-gen game. It's rare that teams are bringing something out like this year, and let's let the footage speak for itself. Glenn Schofield, striking distance. Here it is, the first gameplay of the Callisto Protocol. Gameplay. Na, ilyet viszont még nem láttunk belőle. Hallod, még a nyakán a headbar is, vagy minek hívják azt, Dead Space. Egy az egyben Dead Space. És ez maximálisan dicséret. Szerintem. Jézus péniszének a vége. Undorító. DS remake-ből lesz valami? Mi az a DS remake? Megjött a pizzám. Jeez, hát vacsorázni kellett volna a stream előtt. Az mi az a Gravity Gun, haló? Visszalökte. Na jó. Az már dagadtabb egyel. És nem body shamingelni akarok. A Dead Space remake-ből? Igen, az jövő év első felében érkezik majd. Szerintem ma abból nem mutatnak semmit. Electronic Arts-os cuccok nem nagyon lesznek. Én úgy gondolom. Vastag csontozatú. Mondom, nem body shamingelni akartam, csak az egy heavy ellenfél volt. Ez brutál néz ki egyébként. Na, egyel menőbb exosuit van rajta. COD volt már? Nem volt még. Beindult a buli. Dobál. Jó, ezt előbb megnézem majd MZ-nél, hogy merek-e vele játszani. Anyád.
Bedobta a szellőzőbe. Ez a Gravity Gun cucc, ez nagyon kemény. Hogy micsoda? Hogy micsoda? Oh my God. That just happened. All right, moving on. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. Infinity Ward is once again returning to its roots for a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay. Most fogom a bal kezemet a jobbal, és szorítom, mert ez nekem fájt. To check in with Johanna Ferris, the head of Call of Duty. Szeva Call of Duty. Hi everyone. In 2019, Modern Warfare changed everything. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. Price, Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. We needed a stage big enough to debut Call of Duty in a whole new way, inspired by the world we're about to enter. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds are just the beginning. Here is Modern Warfare 2. Na lássuk. Jó berendezték ezt a placot, itt halljátok. Állítólag műholdról is lehetett látni. Ó, és igen, ugye egy kampánymisszióból, hát nem tudom, hogy az egészet, de hogy egy részletet biztos, hogy látunk. Ezt ugye beannonszolták már előre. Az elég menőn néz ki. Amikor itthon volt öcsém egyszer, és kérdezte, hogy van-e valami lövöldözős izé, amivel játszhat, és akkor pont még a Modern Warfare volt, ami az aktuális Call of Duty volt. Ugye a 2019-es Modern Warfare-t mondom. És leült ide, és megkérdezte, hogy ő ugye nem nagyon szokott sokat játszani, tehát nem sűrűn ül le egy akár konzol vagy PC elé. Szóval neki állt játszani, betettem neki azt a missiont, amikor a... Úristen, a fényeket nézd. Az a zöld Night Vision-ös, házikó kipucolós, nem tudom mi a címe a küldetésnek, de gondolom mindenki vágja, melyikről beszélek. Szóval beraktam neki azt a küldetést, és így rám néz, ahogy elindul, hogy így néznek ki a mai gémek, és így mondta, hogy ja. Wait, ez gameplay, yes. Ez bizony gameplay. Az leesett. Ez egy kampány mission. Nem tudom, mennyire jön át a streamen a hangja. A fegyvernek. Lehet kicsit adok rá. Ghost, we're moving to the main deck. What's your status? Boarding the ship with Shadow 3 now. Roger that. Iszonyat hangjuk van a lövéseknek. Ezt a rohadt. Persze, nem is lootol. Én mondtam, hogy menő, Dennyú. Na, loot. Sprintből slide. Ez kampány, nem multizik még. Na, strafe mount működik itt is? Nem mount, vagy nem strafe fel. Nem, arrébb ment.
Is. Clear. Megnézni most statokat, hogy tegnap a bejelentés után és ma ezután a kampány trailer után hány előrendelés érkezik be, külön-külön. Where are the controls? Oops. That damn ship. Actual, we got a problem. Missile is armed. Controls are somewhere on the ship. You have your orders, son. Stop that launch. Mutatnak vizes úszkálóst is? Let's go, let's move out. Go! This is Zero One back in the water. Inbound to your position. Solid copy. We're taking effective fire. The LZ will be hot. Roger that. Once we're on deck, we push to the bridge. Fast! Secure those controls. Stop this vessel, yep. How do we board? Take the ramp. Hold tight, Sergeant. Ezt nekivágta? Vagy kilőtték? Csá, Big Head. Let's have ourselves a gunfight. Missile controls are on the bridge. Have to stop the launch. Hogy döng az a fegyver, te jó ég. Maintain overwatch from the rig. We're forcing up. Copy that. És actually még ebben a kis bogyófülesben is hallom, hogy merre csúszik a cucc, ahogy... Remélem jobb lesz a hangja, mint a Warzone-nak. They're forcing up. I'm moving. Containers are the only cover we have. Just don't get caught between them. Ahogy a fény a nedves fegyón is. Recruit on the bridge. Contact. Entry on the third. We have to get to that door. Check your corner. What's the container? Ez lesz ez a mission, ahol majd friendly fire miatt 60-szor kell újra kezdenem, mert fogalmam nem lesz, hogy melyikre kell lőnöm. How far are you from the bridge? This is one. We're pushing towards the entry now. Copy that. Azt a vizet láttátok? They closed off the bridge entry. Secure the jacket before the door. Nyitva maradt az ablak. Bridge entry. Szia, Masikám! Check it. Controls are internal. All right, stand back. This is Shadow 1 going explosive on bridge entry. 3, 2, 1, execute. Egy pillanatra megizélődtem, mondom, ez most hogy történt a robbanás után, de hát csak egy vágás. Halljátok? Az úgy That's what konkrét. we're talking about. And joining us now, up from Long Beach, Johanna, great to see you. How's everything? It's great. Thanks. Great to have you with us, and also Jeff from Az úgy Infinity konkrét. Ward. So we saw the first gameplay. Thanks for that extended sequence. Looks incredible. Jeff, tell us a bit about that mission. Where is that set in the game? What are we seeing there? Absolutely. So, first of all, we're really excited to welcome back Captain John Price and Gaz Garrick. You know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from one. Day One campaign. Characters that you may recognize from the. Hát, ha jön, összejön egy másik interjú az Infinity Wardnál is. And of course, Soap John McTavish. And then a couple other new characters in here that we're really excited that we got to create for this game. First, Commander Philip Graves
and Mexican Special Forces Colonel Alejandro. And Alejandro, I gotta say, it's a character we're really excited about. Jók ezek a beszélgetések, de még ha egy perccel több gameplay lett volna, annak lehet, hogy jobban örülök inkább. De ne legyünk tehetetlenek. I got a shout out to IW. You know, this was a tremendous collaboration across all of the different disciplines. As you saw, everybody coming together, some really motivated devs here. And hát hallott Szabvex, én ezt rohadjak meg, hogy ezt nem PC-re fogom behúzni. Az enyém is elfüstölne, azt hiszem. Allowing for the cover you were seeing in certain cases, you could be behind cover, and then suddenly that cover would shift and leave you exposed, but it also leaves the enemy exposed, creating this emergent gameplay. So again, I'm very excited. Just can't wait I'm so excited that we get to show it off today. And that's just a hint of where things are going to go. Johanna, tell us a bit about Call of Duty overall. Modern Warfare 2, obviously, you know, we're so excited that it's back this year, but you've got lots going on across Call of Duty. What can we expect from you guys this year? Yeah, we first of all, thanks for having us here. We're so excited for October 28th. It's such a big moment, not just for Modern Warfare 2 and everything that Jeff and the team at Infinity Ward have built, but it really azért mekkora kontraszt a Infinity Wardosok, meg a zakós Jeff között, hogy így kantáros nadrága, meg a favágóing. Zakó. Of course, there's a lot of chatter and interest about the new Warzone experience. We're affectionately calling it Warzone 2.0. Robi, köszönöm szépen a követést. Szia. A standalone experience of Warzone for current existing players as well. So we're going to sort of feed the entire community there. But all eyes on the 28th. And again, I think the collaboration's just been incredible. Everybody's so excited for Task Force 141. Dobjatok már be egy beta dátumot, hogy lesz a roadmap, mikor lesz open, meg closed, meg meddig kell előrendelni. Before we leave, we got to ask a little bit about Warzone 2. I know we're showing gameplay here on this, but can you tell us anything? It seems like there was a little bit of a tease maybe in the trailer yesterday. Yeah, when we're seeing that from the community, we love when the fans can. Szia, mivel játszak? A Man-Eater ingyenes ma délután 5 órától az Epic Store-ban. Például. Nagyon ajánlós. All the more reason why we think this game, this moment. Battlefield-et. Jézusom, hagyjuk a Battlefield-et. Looking ahead, and like we said, we're having a bold vision around the entire future for the franchise. So we're in position. We're really excited. All right, well, we're looking forward to October. Thanks so much for giving us. Okay, Warzone, semmi. Call of Duty Modern Warfare 2. Thanks, Johanna. Warzone Duo. All right, well, we've got lots more summer games still to go, and now it's time to announce a classic PC gaming franchise is coming back with a sequel over 30 years after its first release. I love this game when I was growing up, so I'm honored to share this very first. Hogy mi? 30 éves. Ja, teenage... Jó, oké. Vagy... Nem már. Itt vagy, Momosz? Ez az, amire gondolok. Nem a flashbackre gondoltam. Milyen világra gondoltam? 2022 tél? All right, let's turn back time. Back in 2017, we announced Witchfire at the Game Awards. Almost 5 years later, I am so excited that the team at the astronauts in Poland Witchfire. Ezt olvastuk az stream előtt, de nem is emlékszem, hogy ez létezik. Igen, az Another World-re gondoltam, arra gondoltam. Full olyan volt a csávó, nem? Az hogy néz ki? Hülye vagy? Mi az a hand cannon a kezében?
Na jó. Na jó. Szevasz Destiny, hogy vagy? Ott egy dupla ugrás. MZ, mit szólsz? Ez egy fantasy Destiny, így ránézésre. És még egyszer mondom, nem is emlékeztem erre a játékra, hogy mi ez. Azt mondták most az előbb, hogy 2017-ben bemutatták. Neked nem tetszik? Akkor edd ki MZ. Ez zsírlézer lesz, nézd meg. Imádkozik egyet. Witchfire. Na jó, ezen igencsak rajta kell, hogy tartsam a szememet. Early access soon, wishlist now. Kérlek, mondd, hogy nem csak PC-re jön, mert akkor nagyon-nagyon-nagyon mérges leszek. Epic Games Store, mi? Okay, next up comes an ambitious new game. A Destiny nem fantasy? Independent studio No. in Europe, starring some very familiar names. A Destiny az Enjoy this world premiere new game announcement. sci-fi. Hogy angolosan mondjam. Officer Taylor, Medlog 29. Fallen Leaf, ezeket nem is vágom. Today, I can't believe what I saw. Abszolút nem a flashbackre gondoltam, Momosz, amúgy. Az mi volt ez a... Solace, everything okay in there? Mégiscsak. Something is going on here. And I need to find out what it is. Nem erre gondoltam. Ez fogalmam sincs micsoda. Mármint látom, el tudom olvasni, de hogy még eddig nem láttam. That's something brand new, and look who it is. Troy and Roger in person. Guys, this is so Starlight? Nem, a Starfieldre gondolsz KP, és az majd vasárnap lesz az Xboxos Bethesdás konferencián, amit 90% hogy ugyanígy este nézni fogunk élőben együtt. What? Troy játszik benne. Tudjátok ki a baloldali bácsi? Troy Baker. battle we've been waiting to see. Every once in a, yeah. Oh man, we can't wait to show you. Rumbleverse, nem ismerem azt a játékot, Robi. Looks awesome, man. It's so great to be here. Thanks for having us. It's so great that you're in another game. I mean, it's feeling this is your first game since Red Dead 2. One of the first major ones for a while, and I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer on a remote Martian mining post. Okay. His job is to make sure that none of the equipment breaks down. Sütős Troy. Hát ő... Na, hirtelen akartam mondani. Last of Us Orso bácsi. So help is not a simple call away. I gotta ask, I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder, it's a new team, right? Brawl game? Hát azokat nem szeretem, Robi, úgyhogy akkor azért nem vágom. Production values. I'm curious, how did you guys get attached to this? Tell us a bit about the background. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. It was the first, obviously we had this unprecedented event with the pandemic and that forced the way that we looked at everything as a society, but also the way this industry functioned. Yeah. But it was also brand new consoles. We had more tools that were being made available that were leveling the playing field between the AAA studios and the indie studios or the AAA studios. And so, just like anybody else, we got reached out. James Tinsdale with this brand new studio said we'd like for you to consider being a part of this game. And he walked me through a very brief description of what the experience was going to be like. And in the very beginning, he said, we want this to feel, it's a tight thriller. We want it to feel like Dead Space meets Duncan Jones' Moon. And I was like, sign me up. I'm into that, absolutely. And full performance capture and everything. Yeah. Absolutely. New studio, brand new energy, and of course,
A Warzone-t ajánlom el. Figyelj, free-to-play, ingyenes, ki tudod próbálni. Max az idődet vesztheted vele. The challenges and all the new innovations that this medium provides to performers. We can't wait to show you what we've been working on. I think it's going to knock I guess I've seen some of the behind the scenes and the performance capture, Unreal Engine 5. I mean, it looks absolutely phenomenal. Can you give us a hint about the gameplay? Like, what are we going to do? De hogy miért nem vett föl Troy egy zoknit? We're going to let the game speak for itself. We'll be showing you more later on, but this is a game where you as the player, you're going to be exploring, you're going to be discovering. Like we said, it's a very tight thriller. So you're moving very fast-paced through this world. There'll be multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then Troy Baker az a csávó. Van egy podcast, 4-en csinálják, és az Lana Pierce az egyik. Ő az egésznek az agya. És a 100. adásukon, amit élőben vettek föl, Twitch-en ment le, és utána ment ki az mindenhova máshova. Olyan takony másnapos volt Troy Baker, hogy 2-szer ment ki okádni. Miközben vették fel a podcastet. Na ez az a csávó, aki még ezt is bejátszhatja. És csak mosolygok rajta, és nem azt mondom, hogy fight, and about halfway through, I started tuning him out, and I was like, "Hey man, I just want to let you know I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this." And he grabbed me by my shoulders and he says, "Oh, you can, you will, and it's going to be glorious." And we did. And we it's did. like a dance. There was a lot of trust, and it worked out. Yeah, I mean, we're excited big about stunts. I mean, nem az Momosz, hogy most nem képesek a csodára. Nem így értem, hanem hogy... Troy, Roger, thanks for joining us here. Happy to be here. Summer Game Fest. All right, appreciate very much, guys. All right. Well, még ezt is hajlandó vagyok befogadni tőle. Very exciting new game, which will feature a musical score by industry legend Mick Gordon. This one is going to grab you, and we are so honored to debut it. Na nézzük. Meglepően sok skifi van. Nem? Vagy inkább űrhorror. Új. Bár ez a Földön játszódik valami metróban, ha jól látom. Vagy hát gondolom, hogy a Föld. Anyád. Kösz a jumpscare-t. Halló. Mik ezek a hangok? Az valami android volt ott. Lolcsi? Rutin. Hát ez se az én játékom lesz, gyermekeim. Jól láttam, hogy csak Xbox volt kiírva, meg PC. Ja. 10 éve jelentették be. Szögbelövős szimulátor. Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? What's up, everybody? And what's up, Jeff? And what is up to the Summer Game Fest audiences Ez komoly. right now around the world and everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty Kamera. Ó, szuperság. Iron Paradise, powered by, of course, Zoa Energy, the #1 fastest growing energy drink in the game. You guys know me by a lot of nicknames. The Rock, La Roca in Spanish, Uncle Azért nagyon jó így, nem? Sexiest man alive, Big Drink Energy.
Always room for a cheesy joke. There's always room for the extra large cheese pizza, especially when I'm delivering and I deliver. Mindjárt megcsinálom, pillanat. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. And I gotta tell you guys, number one, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also I gotta say that, you know, Én azt hittem, hogy ő ott lesz egyébként élőben, viccen kívül. Én most azért tátottam annyira a számot, most azt nem tudom, láttátok-e? Szóval én azt hittem, hogy ő itt lesz élőben, mert úgy volt beharangozva, hogy a nagy vendég, The Rock. Most ehhez képest egy szágatjában jelentkezik be az edzőteremből a telefonjáról. Nem úgy él, szavasz, ne köss bele, mert most ez nekem... Nem azt mondom, hogy a kedvenc színészem, mert nyilván nem, de hogy úgy volt behirdetve, hogy akkor ő most ott lesz. Na mindegy. It is a role that's in my DNA and that I was born to play. I was born to play the Man in Black. And I'm honored to show it to you guys on October 20th. Hát nem volt nehéz screenshotot csinálni az előző képekről. Stay healthy, stay safe, stay focused, keep having fun, keep kicking ass. Enjoy your gaming and I'll see you down the road. This is Black Adam. Ez mennyi szponzor pénz lehetett vajon? Black Adam. What have your powers ever given to you? Van egy ismerősöm, akit Fekete Ádámnak hívnak amúgy. Ja, jogos, nem tudom, hogy van-e rajta gatya. Ti se tudjátok, hogy rajtam van-e gatya. To you. Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket. Azt hittem, az egy fénykard. De nem. Hát ok. Ó, az Outriders. Tényleg. Ez mikor jön amúgy? Nem is emlékszem rá. Iron Man sisak nélkül? Nem, mert még melyiken van? Nem emlékszel az Outriders-re, Szalvasz? Még Árpival együtt is toltuk. Ilyen The Division-ös, skifis, looter-shooter. De ez egy új DLC lesz majd az Outriders-hez. Azért nem emlékszem, hogy mikor jön ki. Brace for Impact. Burst Layer, látod? Látod? 0630, na. Vestel 900-as, látjátok? Broadcast június 10-én. Az holnap van. Már annyi broadcast van, hogy... Splatoon. Jó, hogy ez a Nintendo-s, ez ilyen összevagdosott, értem.
Ez Fall Guys. Aha. Ez mekkor már? Csóró beszorult. Ugyan már. Na jó. Ez túl cuki. Ugye most lesz free-to-play június 21-én. Meg akkor jönnek a Next Gen konzolos változatok is. So fun to see Courage and Ray in that Fall Guys piece, and you can play and download Fall Guys for free starting June 21st across all platforms, including Nintendo Switch, Xbox, PC, and PlayStation. All right, back to another new game announcement. We're going to announce a brand new game and universe from a new team of legendary developers. Check this out. Mondjátok, hogy a Bent stúdió lesz. Nem. Mert hogy volt róluk hír most így a napokban. Hétfő óta. Kiraktak egy új logót. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. Jó, a skifi körítés már királyság. Ezek ghostok vajon? Destiny-sek. Command, I may be onto something. Destiny előzmény. Hát. Ups. Ez nem biztos, hogy feltétlenül jó ötlet volt. De. Kérdés, hogy ez mennyire CGI előre renderelt trailer, vagy mennyire lesz ebből gameplay. Mi ez? Robotos csihipuhi. A nagy élő vízköpővel. Ezt kapja, de még mindig megy. Kapta halt. Aha, azt még jönnek 80-an. Ugyanolyanok. Stormgate. 2023-as bétára kell regisztrálni. Jó. Ezt fel kéne jegyezni. playstormgate.com. Valaki írja már föl. There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So, first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS. Így nem néz. New franchise. What is a Stormgate, though? Azt mondta RTS? Mondjuk a Frost Giant-től nem is tudom, mit várnék. Okay.
And we saw some hints of some, I mean, you know, you guys coming from Blizzard. Ha démonok, akkor inkább fantasy. Sides in this RTS game. Yeah, we're unveiling our first 2 factions today, but there will be more. So the Human Resistance, and we saw an archaeologist from the Human Resistance in that intro cinematic, and then also the Infernal Hosts, who are these demon-like monsters who come from another world. I think one thing everyone wants to know about, especially your background pedigree of the team, of, you know, where do you want to push the RTS genre? It's something we've all Jó, ez akkor ilyen opportunity for a lot of innovation. I know you're going to show us, I think, diablós lényekkel telerakott Starcraft. Any sense of what you want to do for the gameplay in this game? Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to. Ez most melyik cég bejelentős ízéje? Szavasz, ez mindenkié. Itt mindenki egyenlő. Ubisoft nem mondott még semmit, hogy lesz-e nekik külön ilyen. De nem hiszem, hogy most bármilyen Ubi játék itt előfordulna. Bárki tudja. Én azért meg lennék lepve rajta. We've got 3-player open-ended co-op, and we've even got 3 versus 3 for competitive multiplayer. But of course, we've also still got 1v1 competitive. And as a little surprise, I think we've got some first kind of work-in-progress images from the game, right? Yeah, these are still very much being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Wow, well, I love it. 2023, you said, for the beta, so people can sign up now, get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise coming from you guys and your background and what you did, you know, at Blizzard and StarCraft. We're so excited about this team, Frost Giant. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Thank you so much for having us here. Really grateful. Awesome. All right. Mondjuk egy kis gameplayt mutathattak volna. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. Highwater. Check this one out. Good morning, Highwater dwellers. Highwater Pirate Radio keeping you Nem aludtam el. without flow. Alphaville authorities continue to deny Argo. false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a Sunday. Demagog Studio, jól olvastam? Wow, ez jól néz ki. Mit szeretnél látni, csak 0 az esélye? Mondjad, KP. AC-t vagy Splinter Cell-t. Nem lesz ma Ubi. Ez egy söröm lenne rá. Prototype? Ugyan már. Ez nagyon jól néz ki egyébként. Már kimegy a YouTube-ra a chat? Persze. Highwater. Az a baj, hogy ebből soha nem tudjuk meg. Az előzőről is azt hittem, hogy valami lövölde lesz, és közben kiderült, hogy valós idejű stratégia, hogy ez például adventure strategy. Now, speaking of the world around us, the conflict in Ukraine is not far from anyone's mind, and it's impacted the development of games. Bazi, most átszét fogják bemutatni. De hát az már kint van, nem? Végre! But we're understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the conflict. Ezt tavaly az Xbox-os Bethesdáson mutatták meg, és nagyon csöpögött rá a nyálam. Mi ennyi? Csak megemlítjük? Nem már. Bú. Bú. Ugye eltolták a megjelenését a Replays-nek. Picture a city where technology and science Mindegy. go hand in hand with fun and entertainment. Mindegy. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city Mi ez a low polyar design? De jó. is now a reality, and that city is Arcadia.
Ez tetszik. A 43 square mile metropolis where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Broadcast live 24 hours a day, 7 days a week on every digital platform. Ez mi ez? Arcadia. Mert mint el tudom olvasni, de hogy... Control. Subject on the run on camera 4025. Interrupt broadcast immediately. Wow. Listen to me. We can't allow Trevor Hills to escape under any circumstances. Trevor. Trevor, can you hear me? Be careful and don't make a sound. Don't worry. I'm going to get you out of there. Letakarom az egészet, ugye? Apparently we've made it to the beach. Next up is a sequel we've all been anticipating for a long time. There's Trouble in Paradise, and watch out, you don't want to get bitten. After many years of rumors, we finally get an update on this much anticipated sequel. Vampire? Nem. Ez a... Mondjad már, zombis. Dead Island. Nem. Ez a Goat Simulator. De mekkora trollok! Mekkora trollok! Mekkora trollok! Kész! Kész! Hallod? Mondjuk nagyon elnagyolt volt a grafika a Dead Islandhez képest, de ugye ez a klasszik Dead Island-es trailer volt, ami 28 000 éve kint van, és a játék meg soha nem készül el. Hatalmas troll. Hatalmas troll volt ez a trailer. Na nézzük a Midnight Suntot. Ez ugye egy tavasszal fog majd érkezni, és egy UFO-szerű mondjad már kártya alapú Marvel-es körökre osztott stratégia. Szia Bumbi! Volt gameplay belőle, csak a Dying Light. Tudom. Campé, vágom a sztorit. De az nem hivatalos gameplay volt egyébként, hanem ilyen kiszivárgott izé. Motherra van a hurt, Ja, Bumbi, nézzük a bemutatókat. Ez érdekes lesz egyébként. Még úgy is, hogy nem vagyok egy nagy Marvel fan.
Na, a zöld lefolyó. Spider-Man? Nem, ez a Midnight Suns. What? Ennek nem tavasszal kell jönnie? Október 7-et írtak. Jól láttam? That was Midnight Suns, and now we're moving on to the wonderful world of Cuphead, the delicious last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course DLC. You see how they did Ez ki ez a hölgyimény? Maya Maldenhauer from Studio MDHR. So first of all, Maya, it's really coming? It's really coming June 30th on all major platforms. That's what she said. Well, I'm so thrilled too that I think all the fans can't believe that this is here. And Maya. I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week, and you guys gave me a copy. I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up obviously the gameplay. It's difficult as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft, took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course our new playable character, Miss Chalice. I'm very proud of her. Chalice is fun to play as, and even though this is a DLC, it feels like it's its own game inside of Cuphead in many ways. It is, definitely. Yeah, you just get on the island, and there you are off to this new territory. Meg tudja nekem mondani valamelyikötök, hogy Xbox One-okon és PS4-eken ez milyen képfrissítéssel fut? Mármint ugye a Cuphead. Lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something for people. A little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We hope everyone enjoys it. All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. Next smile. Na, az úgy csófogás. Ennek a játéknak meg mindig verhetetlen az art designja. Őrületes. És itt már vagy 6-szor meghaltam volna. Nagyon friss. Mi a friss szavasz? Píf! Meg annyira állat, hogy így a kéz handgun szó szerint, ahogy lő. World premiere. Even more Cuphead, and who doesn't? Tomorrow we will show you an exclusive look at Season 2 of the Cuphead Show when I co-host Netflix's Geek Week, which will include new show and game announcements. It streams at 10 a.m. Pacific. Ja, PS4-en a képfrissítés nagyon friss. Köszönöm szépen a választ. There's more Summer Game Fest all weekend long. Coming up next is the Day of the Devs Indie Showcase with IM8-Bit and Double Fine, then Devolver's Marketing Countdown to Marketing. Tomorrow after Geek Week, there is the Epic Game Store Showcase at 11 a.m. Na kérdeztétek, hogy ez több napos-e? Itt mondja most el, hogy mikor mit fog történni majd Summer Game Fest alatt. Don't miss the Xbox and Bethesda Game Showcase with a look at the future of Xbox and Game Pass. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons for the chance to ascend to heaven. Oh, wow. Hallottátok? Assassin. Hát ez We're called neons. Érdekesen nézett ki. Sinners plucked from hell to do God's dirty work. But
but I'm finding it hard to believe we're in heaven. Nope, ez az a játék, ami nem az én játékom lesz. The Day Before-ról lesz a szó? Nem írták sehol, hogy lesz. Meg pletykát sem nagyon olvastam így az egész stream előtt. Nem hiszem. De hát nyugtával dicsérd a navot, ugye azt szokták mondani a könyvelők. Igaz, Vanda? We've shown you lots of games today made by huge teams. Now it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past Egy year, lengyel he's found some apuka. help to bring his vision for a fast-paced action game, Midnight Fight Express. Let's take a look. Na nézzük. Egy darab lengyel apuka gyártja ezt a játékot. Jákob. Jaj, tudom, már emlékszem, mi ez a címére nem ugrott be. Ennek már csak a zenéje miatt is érdemes szerepelnie. It's happening. The big guy's actually going through with it. While I sat at his side, seeing lives as dollar signs, had the stink of corruption all over me. You know who put it there? Nah, not him. Me. Well, I ain't wearing it anymore, and neither are you. Tonight, we wash this whole damn city down. Nem tudom, miért World Premiere. Tényleg nem. Such a cool game, and I'm happy to announce that a PC demo of this game is going live right now on Steam and will be part of Lehet, hogy a dátum. Fest next week. I really want more playable games to get in the hands of you guys at home, and that's one of them. Check it out. All right, joining me now Warframe. is Megan from Digital Extremes to talk all things Warframe. A Ragnarokról nem volt szó, és szerintem nem lesz róla szó. I know. We got just happen to always have these Canadian teams on the show. I don't know how that works out, right? Okay. We do. Well, we have a great connection. We've also done a lot with Ez a csaj úgy öltözött fel, mint nagypapám. Watching on Twitch for more than 30 minutes. This show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it. Csak neki nem rózsaszín mellénye van, hanem mondjuk kék. 30 minutes for watching. Thank you for letting us kind of take over your special events category, but she is there and she is for you if you are properly linked up. Szerintem a dátum volt a World Premiere az előzőben. Jobb ötletem nincs. And I know you have TennoCon coming up in July, which is your big kind of event of the year to reveal what's next. What can you tell us? Well, I can't tell too much, but yeah, July 16th, 2022. It's a digital event again this year. Today, Dot outfit though. the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool Még így közelebbről, meg még really great stuff went live today. kellemetlenebbül érzem magam. Is to, you know, kind of debut. We have our Tenno live Jó, during TennoCon. nem vagyok Warframe játékfejlesztő. Nem én állok ott a színpadon. De hát... A lot of people can suspect what it might be, but I'm here to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. And what is that? Can I say it? Yes, I think you can. Okay, you're going to get your first look at the Deviri paradox. Finally! Finally, I know it's been a couple years, but Deviri paradox is going to be what Tenno Live is all about, and I'm so happy. The team worked really hard on the teaser you're about to see for it. Emzi, nem hiszem, egy nagyon helyes lány egyébként. De az outfit az nem segít rajta. Na mindegy. Na gyerünk Warframe. What was done is done. New dangers. New choices await A Warframe-ben vannak lovak. Nem tudtam, hogy a Warframe-ben vannak lovak.
A virsli növények földjén. Mindenki a kardokra koncentrál, de ha megnézted a virágokat, növényeket, fú. Oké. Ingyen van a Stranger's Hood. Bár tudnám, mire jó. Look at Honkai Star Rail, an upcoming open world space RPG. Yeah, a lot of space today from Genshin Impact studio Hoyoverse across mobile and PC. This studio continues to deliver, and this new trailer reveals Honkai Star Rail. an exotic realm players will be able to explore. Hát jó. Listen. Hoyoverse. You are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here. None of that matters. Ez a skifis a Genshin lesz egyébként. You will encounter many perils. You will meet companions who treat you like family. Cell shaded art designt azt ugye megtartották. Csak az egészet átrakják egy ilyen skifis, urbánus környezetbe. Hát ezzel is biztos, hogy szétkeresik majd magukat. A Genshin is gyakorlatilag nyomtatja a pénzt. Mennyire Final Fantasy is már így ez a logó? Cica. Nagy kék szemű cica. That's not all from Hoyoverse. Today, I'm excited to introduce you to Zenless Zone Zero, their next major new IP. Zenless Zone Zero. I have to say, I'm blown away. Micsoda alliteráció már. A couple weeks ago, and it has the detail of Genshin Impact with a fast-paced action style. Here is the world premiere of a brand new look at Zenless's notable characters, armed enemies, and world of danger. Danger. Jó, ennél a cégnél nagyon-nagyon-nagyon értenek hozzá, hogy csináljanak ilyen anime stílusú gémeket. Mocskosul. Hát ez is hogy néz már ki? Azt a rohadék. Nem értem, mit mond, de nagyon tetszik. Igen, ez is a Genshin-eseké. Szia, Sasa! Jó reggeltet akartál írni. Nekem is nehéz megállnom, hogy ne reggeltet mondjak állandóan. My favorite reveals last year was TMNT Shredder's Revenge, which reminds us all of the Turtles arcade games back in the day. Well, it's nearing the end of development, and the team wanted to use SGF as a way to reveal one exciting aspect of the game they've been keeping under wraps until now. Na. Ez király egyébként. Annyira old school.
Ha nem lesz dátum, letéped valaki fejét? Hát, meglátjuk. Iszonyat jól néz ki. Jaj, de szép. Sasa, DC-n kérdez, please. Hot player local. Ezt írták ki? Jól olvastam az alatt a fél másodperc alatt? Hot player local. Június Ez jövő hét csütörtök. Láttad, Momosz? Az jövő hét csütörtök. Ez mi? Végre képesek voltak egy dátumot kiszenvedni. Hát és ráadásul egy hetes távlatban. Ez bevallom, nekem egy kicsit furi. Nézd a néni. Super people. Ja, tudom. Csak nem ismertem fel a gameplayt. A humankind. Na jó, csak akkor bejelenthették volna hamarabb is azt a jövő héten érkezek, tehát hogy azért kevés olyan játék van, amiről azt mondják, hogy na, a következő héten megveheted. Tehát, hogy akkor ezt a múlt héten is tudták már, gondolom, nem? Vagy egy hónapja. How far will you push humankind? De fura ez a trailer. Play it on day one with Xbox Game Pass. Na, Sega, nézzük. Allows you to shape your civilization by combining a multitude of historical civilizations from the ancient to the modern era. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year, and Bandai Namco is bringing the mega popular franchise back to video games with One Piece Odyssey. Monkey D. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting. Akkor lehet, hogy nem Elden Ring DLC lesz a Bandai Namco-tól. Pedig nagyon sokan arra várnak. The Straw Hat Pirates journeying along the Grand Line. Ez jó game? Aláírom, csak nekem a One Piece-ek mindig is kicsit túl japánok voltak.
Na mi? Ez a név. Stupid eyes, azt mondja. Ja, a Humankindra írtad még. Bocs, már szalvasz. Az se lesz a kedvencem. Nem nekem készítik a Humankindot. One Piece Odyssey. Anime stílusból ez az utolsó game. Hát honnan tudjam, KP? Nem én írtam a scriptet az egész műsorhoz. This August, Soul Hackers 2 from Atlas launches, and we've got your first listen to the English voice cast with this quick new look. De nem úgy tűnik. Szerintem ez is eléggé anime. Miért nem én írtam? Mert hát nem ez a munkám. Save the World. Soul Hackers 2. With so many new games featured across SGF events, you might be wondering how to plan for your summer gaming dreams. NerdWallet can help you find the smartest credit card to reward your gaming purchases. Jó, egy erős reklám. The Epic Mega Sale is going on right now. Még egy. A cápásos van most ingyen az Epicnél. And it wouldn't be the Mega Sale without the free games vault featuring Maneater. A Maneater. Be sure to claim your copy before the sale ends on June 16th. Tune into the Epic Games Store Twitch channel for our summer showcase on June 10th at 2 p.m. Eastern, Szóval Bencsó. 11 a.m. Pacific. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles. Jó, hát valaki, hogy nekik is ki kell fizetni az egész büdzsét. Ez egy Xbox Game Pass. Samsung. Bocsánat, Samsung. Aki nem volt még itt esetleg, amikor beszéltünk róla a stream elején, hogy ma jelentették be, hogy már a beta nem sokára kipróbálható lesz az xCloud appból Samsung okos tévékre, amihez egy Game Pass Ultimate előfizetés, egy Samsung okos tévé, meg egy darab bármilyen Bluetooth-os kontroller, ami a tévéhez tud kapcsolódni. Ennyi kell hozzá. És mehet a Game Pass-es játék. Cápa, azt megnézném nálad egyébként, MZ, hogy tolod a Maneatert. It would suit you. Jesus, ez mi ez? Ez nem egy játék. Capcom Arcade. Az mondjuk fájhat. Your
You're gonna get hit with the unexpected in Mario Strikers Battle League. In this no-holds-barred, soccer-ish sport, chaos reigns supreme. So prepare to do whatever it takes to claim victory. So much fun, it hurts. Mario Strikers Battle League. Mariós Rocket League. Vagy mi? Everyone 10 and up. Na, most már... Hi, my name is Carl and I'm a developer on Metal Hellsinger. You know how in some games where the music's really good, you feel compelled to move and shoot to the beat? But what if you had to? In Metal, the better you are at slaying to the beat, the more intense everything gets. And we have vocal performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down, so while headbanging isn't mandatory, we do recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out and slay to the beat. Slay to the beat. Ezt vágjátok, ilyen ritmusra lövöldözős, dúmos, démonos izé. Ő se volt fodrásznál. Hát nem. Érdekes koncepció amúgy. Csevebó. Igen, elég jó metálos nevek vannak a soundtrack listán. Remélem nem csapnak rám valami DMCA-t. KP itt van, nézd csak, Metal Hellsinger. És már lehet tolni a demóját. Lényegében kapsz egy játékot és egy Uber Metal lemezt. Ja, egy ilyen gitárhíró gyakorlatilag, csak lőni kell benne, nem pedig a gitárhúrokat pengetni. Na, MZ. Stars David Arquette and an all-star cast. It's getting great reviews, and this is one of those binge-worthy teen horror entertainment experiences where your every choice shapes your story and determines who lives and who dies at a camp in upstate New York. Here's the first look at the launch trailer. Let's go. Family is the most important thing in the world. But if your whole family... Ugye ez gyakorlatilag a következő Until Dawn a Supermassive-től. Hanging on the end of a rope. How can one person be expected to pull 2K, az kiadó. So you pull on that rope and you're just going to fall right down at the bottom of the well with the rest. Ezt holnap MZ-nél nézzük. Ma csütörtök van. And what's the point of that? Tehát péntek. Jól emlékszem, azt írta 5-kor kezdi? Nagyon jó értékeléseket kapott egyébként a játék, már néztem egy-két review-t belőle. Ja, én is pont ezt mondom, MZ. Jó értékelései vannak. Köszt már az S-hót, Vanda. 911. You mean 911? Who says 911? Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy 2K. watching you Az egy kiadó, Bencsó. Egy játék kiadó. Náluk nagyon-nagyon-nagyon sok minden van. A ghost story. It's a creature feature. It's really happening and you're all in it. This is going to get a little messy. Meghaltál Fortiban, Vandus? Ó, nagyon sajnálom. Them's the rules, you noob. Back at the Game Awards, we were proud to reveal Nightingale, a shared world survival crafting game from Inflection Games up in Canada. Now it's time to give you a brand new look and deeper look at the game, including its innovative realm card system that lets you impact things like the weather pattern, resources, and challenges in its procedural realms. Here is your exclusive new look.
You're alone in the realms, I'm afraid. Ez nagyon kemény egyébként. Not even sure if Nightingale made it. Given how fragile you humans are, I'd say that staying fed, dry, and rested should be your priority. If the portal arch is inactive, you'll need to make realm cards from rare resources. Once you have realm cards, you can activate the portal. Beware though. Foul things lurk in the interrealmic void, waiting to get in. Be ready with your axe pick. Igen, ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon állat lesz. Gyönyörű is, nézd meg, hogy néz ki. Meg annyira beteg, hogy hihetetlen. Hát mik ezek a lények? Milyen platformokra érkezik? Arra lennék kíváncsi. The Saints are marching in on August 23rd with the reboot of Saints Row that we revealed last year at Gamescom. And today, we're happy to announce the launch of the Boss Factory demo across PC and console, which lets you design and set up your character. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. Az nice. Guys? You gotta do something to capture people's attention. So what do we build next? Me. I want all the power! Yeah, I want all the power! Itt is egy szál pénisz szig lehet módosítani az összes mindeneket. Perfect. Dinner and a show, baby. Jézusom. Az kemény lesz ez a játék amúgy. Ez az, amit nyilvánvalóan nem szabad komolyan venni. Boss Factory. És már le lehet szedni, és augusztusig játszhatsz a karaktereddel. Next, we've got an Night to exclusive Dark first Tide. look at extended gameplay of Warhammer 40k Dark Tide, Fat Shark's follow-up to the critically acclaimed Vermintide series. Dark Tide promises intense four-player co-op action and terrifying enemy hordes to team up against. Mondjuk a 4 fős kóp, az nem lehet rossz. 13th for PC, on Steam, and exclusively on console on Xbox. Ó, akkor ezzel se játszok. Köszi. Manufacturer MHL 1736 is heading towards a power systems failure thanks to a bit of heretic sabotage.
So you're going to restore the coolant and hopefully save the day. Get in. Még az előző részéről nem mondtak rosszakat egyébként. Holnap lesz kiadva? Micsoda szalvasz? Ilyenkor írjátok már oda, hogy mire gondoltok, mert az előbb is mondtad, hogy nagy a delay, és most nem tudom melyikre gondolsz. Amúgy ez elég állat. Nem vagyok egy nagy Warhammer-ös, de a gameplay az... Azt rohadt. De undorító. A Saints Row? Nem, az augusztusban. Nem tudom a dátumot most fejből. Ezt a karakterépítő valamit lehet most letölteni a Saints Row-ból, már most. Az állat. Az a baj, hogy ez tetszik. Hogy csapkod? Undorító. Születésnapomon fogok nem játszani vele. MZ, figyelj! Their latest creation made completely in Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's a return to the world of layers of fears. Get a dose of this. Azaz, ez a Layers bizony. Someone once said insanity runs in our family. Let it run. Jézusom! Erre tudod, mi jutott eszembe? A 7. című filmben volt egy lakás, ahol az egyik tudod kit megtalálta. Tudod ki. Ez hasonló hangulatú környezet volt. Jaj. They say it's a tale of sadness and guilt of an artist trapped in a place beyond redemption. It's a lie. This is a story of my fear, pain and hatred of the Jézusom! and it is mine to tell. Levette a fejét. Now I see it. All this misery, all this suffering. There was no other way. Shouldn't have. You really shouldn't have. Atmoszféra. Igen, igen. Az a baj, hogy ezt aláírom, hogy zseniális, de muszáj, hogy egyből rávágjam, hogy thanks but no. Mert ez nekem nem. Ez az én kis pillangó lelkemnek nagyon-nagyon-nagyon sok lenne. Early 2023, tehát jövőre évelején. És next gen konzolok vannak csak kiírva az Epic és a Steam logó mellé. This October, Gotham Knights arrives. Batman is dead, and it's up to the Batman family, Batgirl, Nightwing, Red Hood, and Robin to protect Gotham. To give us an exclusive new look, let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Marty. Na, let's go. Hello and warm welcome from WB Games Montreal. I'm Fleur Marty. I'm the executive producer on Gotham Knights. Today, we are thrilled to share more with you on one of our beloved knights, Nightwing. This showcase is the first. Mennyire francia anyanyelvű akcentusos néni. Share more with you
as we continue working towards our launch on October Remélem ez jó 25th. lesz. Ezt még az előzőre mondod, vagy már a Gotham Knights-ra? Ha nem cseszik el a kombatot, akkor nem lesz rossz. Az előző trélerek alapján sokan húzták a szájukat egyébként. Hogy az Arkhamokhoz képest elég nyögvenyelős a harc. Gotham Knights, oké, sok is. Igen, ezért nem tudtam eldönteni, hogy melyikre mondod, mert az előző is neked való. Teljesen más okok miatt, de mind a kettő játék egymás után elég emzés. Hát itt gameplay nem nagyon van. Vagy legalábbis nem úgy, ahogy én gondoltam, hogy meg kéne nézni. I got this, Bruce. És ez is ugye csak Next Gen. Series, Xboxok és PS5. And now we welcome, oh, look who it is. Neil Druckmann from Naughty Dog, co-president of Naughty Dog. Great to have you with us, Neil. It's been an eventful day on the internet for Naughty Dog fans, and Szava csata. We were joking about last night, like, watch the assets will leak, and lo and behold. Hoppá. The good news is there's some stuff that hasn't leaked that we have lots to share with people about all things at Naughty Dog. But first of all, it is it's a big month actually for Last of Us fans because Last of Us 1 and 2 both launched in June, and it's nearing its 2-year anniversary for Last of Us Part 2, which is hard to believe. Yeah, it's crazy. 9 years for Last of Us 1, 2 years for Last of Us Part 2. And we still hear from Crash. They're still sending us letters and art and these characters in this journey and this world. Hát csak a Crash az már nem ott van. And it's just been kind of amazing. Like Last of Us Part 2 early this year passed a pretty big milestone. It sold over 10 million units. Adok egy picit. And that kind of support, that kind of success, we're so grateful to our fans. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects, more than we've ever had at the same time. Multiple projects. Okay, very interesting. So, what can Last of Us fans expect in the future from you? Thank you. Azért örülök, hogy nem csak az én magyar nyelvem törik be állandóan a Last of Us. Multiplayer mode has evolved due to the team's ambition. They really wanted to do something beyond what we did before at Naughty Dog. And we felt the way to do it justice is to make it a standalone title. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown. And we're not quite ready to fully unveil it, but we're ready to lift the curtain a little bit and just give you like an update of where we're at. Okay, Last of Us multiplayer módról beszél most. This new standalone multiplayer game. Standalone. Yeah, so we have a concept art that we want to show. But what I can tell you is that this game is big. Okay. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways bigger. It's got a story. The way we're telling that story is very unique to this game. It's got a brand new cast of characters. It takes place. Valamelyikőtök Uncharted 4 multival esetleg játszott? Ever? Somewhat familiar, some people. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Padnatti. Ez nem sorozat, csata. Ez nem sorozat. And you're going to see a lot more of this game come next year. Next year, so we wait till next year to hear more about that one. Okay, well, very exciting that this has evolved, and I mean that concept art. Jó, erről egyébként ugye csillió leak volt, hogy ez készül. It's something special. We can't wait to show it either. Meg ők is mondták, hogy dolgoznak valami multi-izén. We also have something that I've been reading about on the internet every day. It feels like up in Calgary they're filming the Last of Us show for Na itt a sorozat. right? Yeah, so for the past year, we've teamed up with Craig Mazin of Chernobyl fame and HBO to adapt The Last of Us into a TV show. They've been filming, and it's pretty incredible. The stuff I'm getting back, when we're looking at back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional because not only is it so good and the quality is so high,
it's so authentic to what we've made in the game. And Műsor után játszok-e valami? Nem, megyek alukálni, hát reggelt vabozunk. Craig and that whole crew and everybody that's up there. And their last day of filming is tomorrow. So the entire series, last day of filming is tomorrow. Last day of filming is tomorrow. Craig is up there right now, kind of wrapping it all up. So it's pretty close. It's closer than you might think. Nem úgy volt, hogy már leforgatták az HBO sorozatot? Vagy az csak a pilot volt? Lesz tovább holnap, igen, Vandus. Mielőtt elkezdődött volna ez a stream, már kim volt a TVAB. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Igen, Mendo és Baby Yoda. Őket láthatjuk a képen. I couldn't help but think about Troy Baker and Ashley Johnson. It felt so similar to the chemistry those two actors had when we made the game. Az kemény, ha azt mondja, hogy olyan, mint a Troy meg az Ashley közötti kémia. I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put out, it feels like the video game. Everything that I've seen, both public and other stuff, makes az elég bold statement, hogy a világ legjobb játékadaptációja lesz ever. So we'll see more of that next year. That's coming as well, right? Serious? You'll hear about it very soon. That's okay. All I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. Jól lesöpörte Váláról. I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay, come on out. Na most kapok DMCA-t a zeneire. Oh, what's up, guys? Oh, hello. Surprise. Troy's back again. Hello, I know. Ashley. Good to see you. Good to see you. I'm a little confused, though. I thought maybe Pedro Bella, but Troy Ashley out here from the game, right? So when Craig and I started working on the show, almost one of our very first meetings, we said, Troy and Ashley have to be a part of it. And we're such fans of like the talent and the helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show. And it has to be more than just like kind of like a wink to the camera and like a cameo. Hogy? These are real roles that we're keeping under wraps for now. Szerepelnek I'm bummed that I couldn't be there with you guys when you filmed a sorozatban. There's been so much stuff I feel like so good on the internet. There's so much like talk about what's being filmed, and I think that's you guys have kept a complete secret that you were up there and you filmed your roles by now, obviously. Well, keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Like we've except had for today. Except for today. Except for the date. It was one of the hardest things for us to do is to not let people know that because we're so proud of it and the work that we did. Már a PlayStation Twitter közben nyomja ki, hogy megy az online experience. To be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they all knew what it was that they were working on and committed to working on this project because of their fan and their love for the game. Nem tudom, mi volt, az nem figyeltem most. It was like I was coming home to friends. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are they're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them in person. It's like the characters coming to life, but it's so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but I am so excited to be a part of it, and just I can't wait to see it. I think it is going to be so good. Na, erre kíváncsi leszek, hogy nekik milyen... I love the story. I love just being milyen szerep jutott, vagy mit osztottak rájuk. Nem tudtam, hogy valahogy benne van a kezük a sorozatban. Yes. I can tell you. So sneaky. All right. Well, we're so excited. Maybe it's already on Twitter by now. Hey. All right. Well, nézzünk fel Twitterre. Let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about the idea, or really what's happening is it looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake. Is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision, and we're able to do it on the PS5 and PC. And instead of talking about it, let's look at it. All right, let's PS5 és PC Last of Us első rész remake. Na jó, leveszem a fejemet. So why'd you leave Boston?
I've been on quite the adventure, little brother. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. Ezt, ha jól nézem, ráhúzták a Last of Us második részének a micsoda szeptember 2. Az egy dátum volt, ugye? Ráhúzták a második rész engine-jét az elsőre. Kb. Azt nézem. Once upon a time, I had somebody A DLC is ott van. and in this world that's good for one thing. Get you killed. I can take care of myself. Build from the ground up. I get into trouble down there. You make every shot count. I got this. Hope you know how to use Jó, az a baj, hogy ez kötelező lesz. Ezt gondolom érzitek. The Last of Us Part 1. Ez 9. hó 2. Truly one of my favorite games of the past decade. Guys, what's your reaction to that? Yeah, we hadn't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Yeah. It's because you did these. These performances you did a decade ago. Yeah. You didn't go back in. I mean, you used the original performances. Yeah, actually. Igen, kicsit nekem is van egy ilyen fura érzésem, Momosz, hogy remékeljünk egy 2013-as sikerjátékot. How much it has changed that you went and you redid the models and rebuilt everything? Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. Na jó, várjatok. Így. Szóval... Just the fidelity of everything, 60 frames per second, all the stuff you're getting on the PS5. Again, we wanted to give, knowing because of the show, because they're all new players for PS5. Azt megsugom egyébként, hogy a remaster verzió, a PS4-es remaster verzió is 60 FPS-sel futott. Igaz, hogy csak Full HD-ban, de I na. actually played it again just to refresh my memory before working on the show. Legacy of Kain. Van rá esély egyébként. Most, hogy átkerültek ugye a jogok a Square Enix-től. 2 years ago since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So I mean, it looks like I'm definitely going to be up for another playthrough with this. I can't wait to go back because it was you guys did such an amazing job on that original game, and it's really when you play it, when you see it in motion, it's really night and day from what it used to be. I imagine that think of the Last of Us 2 combat, but kind of that back in the Last of Us 1. Well, it's the whole all the new animation system, the new AI system, everything we've learned on Uncharted 4, Last of Us 2, we apply to this again to give that definitive version. Just to give a quick shout out, this project is headed up by Matthew Gallant and Shauna Sky, and you'll hear a lot more about it and see a lot more. Sajnálom, hogy kicsit cash grab íze van ennek a remake-nek. Shortly thereafter on PC. We will look forward to it. Neil, you've talked a lot about De games directed by other people. What are you doing? Kötelező lesz. Still making games. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Okay, well, we'll see. We'll try and save it. All right. Momosz, itt egyébként ez semmi másról nem szól, csak a PC verzióról. Ezt azért lássuk be. Szuper, kijön PS5-re. Aki az elmúlt 9 évben még nem jutott el odáig, hogy letolja, és most friss PS tulajdonos, akkor nyilván játszik vele. Ez volt az úgysó bejelentés. Wow. Meghagyták a puskaport a végére. De ez még egyszer, tehát a PC verziót kell, hogy megtolja ez a PS5-ös kiadás is. Azt beszéltük ugye múlt héten, ezen a héten, valamelyik hétfőn a Sony Jim Ryan-es prezentáció kapcsán, hogy 2025-re, tehát 3 éven belül 50-50%-ban fognak jönni a egykori PS exkluzívok a PC-re is. Ez 3 év. Thanks for being a part of Summer Game Fest.
And remember, there are more events and announcements to come. We'll see you soon. Na hát srácok, ez ennyi volt. Thank you for watching. YouTube-osok tőletek gyors el is köszönök, mert hát nekem ilyenkor már köp a maci, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Jézusom. Happy birthday to you. Happy birthday, Day of the Devs. Pillanat. What? You don't know what Day of the Devs is? Day of the Devs is the greatest and definitely the oldest independent games festival that exists. It was started over 10 years ago by Double Fine Productions and I Am 8-Bit to celebrate the best independent games out there and bring them to you, the fans. We want to bring developers and players together to get together, play Isti, games. köszönöm szépen a raidet. Mindjárt megyünk mi is. Only in San Francisco, but now it has gone digital, so the whole world can enjoy it. And we're really excited this year to be part of Summer Game Fest. So sit back, relax, put on your party hats. Szerintem ezt én most már itt lelövöm. This thing? I'm supposed to put this on? That's right, everybody put on your party hats. Party hats. Buddy. Everybody. That's right, that looks good. Now we're cooking. Put on your party hat and enjoy Day of the Devs. Na, szuper. Ezt most már nem nézzük, akkor egyétek a tortát. Srácok, lányok, nagyon szépen köszönöm a YouTube-osok, hogy idáig kitartottatok, és hát nyilván ezek élőben kerülnek rögzítésre a Twitch-en, úgyhogy gyere csatlakozz majd hozzánk itt a streameken is, meg kerülnek fel ide a YouTube-ra és egyre másra a tartalmak, úgyhogy ha dobsz egy követést, illetve egy néhány darab lájkot a videókra, azt nagyon megköszönöm, mert szeretném YouTube-on is megvetni a lábamat, és ebben tudsz támogatni ezzel egy kicsikét, és hát még egyszer. Most ugye megy végig egész héten a Summer Game Fest, folyamatosan toljuk ezeket, és hát majd YouTube-on is, Twitch-en is mindenhol lesznek anyagok, úgyhogy gyere és kövess mindenhol, és találkozunk a következőnél is. Sziasztok!